egy ezres rendszert üzemeltünk be ezekbe a percekbe. Nagyjából megpróbálom végig mutatni, bár itt már a fény az már nem annyira megfelelő erre, és látszik, hogy itt a levegőbe azért jön, megy itt a por. Tehát innen indultunk, ez a darálónak a felszívó feje, beállítottuk a légbeömlő nyilat, hogy megfelelő legyen ehhez a termékhez. Látszik, hogy szépen 8 méteres felszívós hővel eljutunk a darálóig. Itt azért van jelentősége, itt egyébként egy épület emeletén vagyunk, innen nagyon szép kilátás van, mert itt mind a 4 sarokban van gabona, erre is, arra is a kukorica, illetve itt a big bagből is fognak dolgozni a fiúk, tehát azért fontos, hogy ez mindenhova elérjen. Ezen keresztül szépen benn vagyunk a takarmánykeverőbe, és a takarmánykeverő nagyon szépen dolgozik. Itt megjelent az ablakokba is a gabona. A porzsákoknak a helyzetét azt még fogjuk egy kicsit variálni, mert arrébb kellett húzni. A takarmánykeverő lábai alatt láthatóak a szenzorok. 3 láb, 3 szenzor. És a digitális mérlegnek a kijelzője pedig ide van felszerelve. Kitárolás, azt egy picit meg kell majd oldanunk, hogy ebbe a nagy garatba bele tudjunk jönni közvetlenül, mert hogy itt a hely, itt ez a keresztbe ez a tartó konzol, ez akadályozta, hogy egy kicsit közelebb jöjjünk a keverővel. Ez nagyjából ennyi a szép. Tökéletesen működik. Sziasztok!